A nyaralás alatt lehet fürdeni, olvasni, napozni, és lehet csinálni valami egészen mást is. Egy extrém futóversenyről van szó, ami 7 km-ből áll és 14 km-ből. A 7 km 14 darab akadály, 14 km 28 darab akadályról van szó. Ez egy olyan extrém futóverseny, ami nem egyszerű futás. Ami lesznek olyan, hogy szöges drót, akkor lesz olyasmi, hogy falon keresztül, 2 méteresen falon keresztül kell átfutniuk az embereknek. Bevallom, nagyon kíváncsi lettem. Így némi bemelegítés után elindultunk Attillával és Normannal, hogy végigfussunk a még egyelőre félkész akadálypályán. Először csak futottunk. Salakon, betonon, erdőben. Aztán jött az első akadály. Aztán néhány kisebb, majd egy pókháló, majd egy még nagyobb. Itt már kezdtük jól érezni magunkat, míg nem elértük a következő akadályt. Igen, ez alatt a híd alatt fogunk átkúszni. Igen, az víz és sár. Nagyon szuper! Te hogy érezted magad? Eddig az akadályok nem voltak vészesek, inkább ami probléma, hogy már most széttörtem a lábamat, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mire végig megyünk, mi lesz. Kíváncsi leszek, hogy... Hát akkor induljunk! A vízes akadályok után újrafutás következett. Egy kicsit fel, és egy kicsit le. Szárazon és vízen. Aztán jött a Balaton. Aztán... Na mindent azért nem árulhatunk el. A többi legyen meglepetés. Augusztus 10-én a Fighters Runon minden kiderül.